Sziasztok, srácok, én Red Bull Man vagyok, és végre, így 2 hét után elérkeztünk a TikTok szépségei második részéhez. Mint mindig, most is itt van velem Jani. Szia, Jani! Sziasztok, jó újra itt lenni. Hát a múlt heti próbálkozások azok így itt agygörcsöt okoztak, vagy inkább agyvérzést úgy is mondhatnám, de most Igen. sikerült megoldani. Igen, hát ugye azt hittük, hogy most már végre meg lesz a Még az első videóban így bíztuk magunkat, Ja. már tudjuk, hogy kell. Hát aztán meg kiderült, hogy nem. Azt, hogy nem is tudom, 20-szor próbáltuk meg, azt nem sikerült. Legalább. Ja. És baszakodtunk vele legalább mindkét nap 2 órát, vagy egyet biztos. Ja. De most már tényleg már tudjuk, esküszöm, most már tényleg ezt kimerem jelenteni, most már tudjuk, hogy kell felvenni. Szóval akkor TikTok szépségei második rész. Mai alanyunk nem más, mint Max Verstappen burping, vagy Max Verstappen. Vagyis Max Verstappen. Így van. Hát mit kell róla tudni? Nagyon amúgy nem tudunk róla semmit, bármit a személyről, aki csinálja a videókat. Úgy ilyen történetet elmondani, mint Pinardiról, az a baj. Igen, tehát... Hogy... Annyit, de karakterét hogy csinálta meg, de azt arra mindjárt kitérek. Hát arról szólnak a videói, hogy mindenféle CapCut sablonhoz, mindenféle CapCut effekthez beszúrja a böfögés hangot kiadó Max Verstappen. Várjál, most megpróbálom elutánozni a hangját, hogy... Valami ilyesmi hangot ad ki, nem? Ja, valami ilyesmi. Nemrég felrakott egy olyan videót, hogy a személyes kedvencem, hogy a Csajci, a fotós Csajci mondja, hogy mosolyog. Azt feladta a Forgy nemrég. Aztán baszki. elkezd befögni. Meg másik kedvenc videóm az pedig mikor tudod, az elefántnak a... Hát, az csak befög. Hátán lovagol. Meg nemrég... Ez is jó. Melyik? Tudod, az Agymanó 2 előzeteséből a cucc, hogy a new emotion, és akkor ott böfög. Tényleg? Hát az talán a leglájkoltabb videóik között is benne van? Ja, Várjál. meg az intro. Nem. A leglájkoltabb videói az amikor telefonhívásban van, tudod? Hogy így csörög a telefon, azt ott böfög. A másik pedig csak simán, amikor elkezd böfögni, azt a végére még bevágják a Charlotte is, hogy elkezd énekelni. Úristenem! Meg most nekem van egy új személyes kedvencem, amikor repülőből ugrik ki. Úristenem, baszki. Kész. De hogy Verstappen az annyira komolyan nyomja, hogy lehet nála vásárolni merch-öt. Ja, van hivatalos Verstappen merch. Hogyha elérjük a 10.000 feliratkozót, akkor lesz Red Bull Man merch is. Mondjuk már van, csak nem lehet még széles körbe kapni. Hát, ja, egyébként Verstappenről sok mindent nem tudunk elmondani. Itt most... Én elmondom így az eredetét, hogy ő hogy jött létre, hogy így gyorsan ledarálom. Na, hallgatunk, Jani. Tehát akkor vissza kell ugornunk az időben, kb. Azt hiszem ilyen 22. augusztusára, amikor létrejött az Omega Nugget nevezetű csatorna, TikTokon, azóta már Leader Omega Nugget TM-elve nagyba, tehát az a név le van foglalva, és ugyebár az abból állt, hogy egy
Mekis Nuggets Roblox fejjel, és mindenféle szart énekel, és ugyebár így már mindenfajta Omega lett, tehát minden, amit el akarsz képzelni, tehát Omega, Kim Jong-untól elkezdve minden fasság, és akkor utána már elkezdtek olyanokat is csinálni, hogy emberekre van az effekt átéve, például ilyen a Ryan Gosling, vagy Omega Ryan Gosling, vagy mi a tökön van neve, az is böfög, és akkor hát így jött Max Verstappen a képbe. Fú, akit már nem is tudom, én az eleje óta követek, amióta már kitette a tartalmait, talán azt hiszem. Mikor volt az első videója, várjunk, a Verstappennek? 23, nem tudom. Gyors, hogy meg tudod nézni. 23-ba? Ne viccelj, most kezdett el nemrég videózni. Nem, 23 eleje fele, vagy nem tudom. Már nem emlékszem, de szerintem 23-ba volt az első videója. 23-ba. Hát ahhoz képest amúgy már van egy 4000 követője TikTokon, meg több 100 000 lájkolása. Hát azt nem csodálom ilyen kontenttel. Itt a régi videói közül van egy olyan, hogy így, ezt is majd ide bevágom, hogy így esti holdfény, meg minden, azt a Verstappen ül egy hajóba és beteg. Kész, baszki. Jaj. Mármint bocsánat. Na, itt van a legelső videója. 2023. 10.19. Ja, akkor jól sejtett. Ja. Na. Hát akkor ez nem Akkor rég jól kezdett. emlékszem. Hát ez nem is az eleje, akkor ez már inkább a vége fele. Ez az első videója, hogy egy orszarvú kipukizik egy szívecskét, a szívecskéből pedig előjön Verstappen. Igen. Ezeknek a videóknak annyira sok értelme van, na tehát igen, és akkor, amikor mi a Red Bull mennel így, hát már mondhatom azt, hogy összehaverkodtunk, az első üzenetem Messengeren az volt neki, hogy átküldtem a Verstappen csatornáját. Az első videó, amit elküldtél nekem, az talán az agymanók volt, tudod? Igen. De ugye a csatornáját azt először neked Messengeren küldtem át. Az volt az első üzenet. Nem tudom. A TikTok linkjét azt elküldtem neked. Ja. Aztán meg TikTokon küldted nekem a videóit. Ja, de nekem ez megmaradt, úgyhogy remélhetőleg így van. Na, tehát igen. És akkor a többi az már történelem. Hát egyébként, tehát TikTok szépségeibe való videó, mert mi értelme van? Gyakorlatilag semmi, de hát, hogyha az ember csak egy videóját megnézi, akkor meg sírva. De nem is kell F1 fannak lenni, hát szinte mindenki tudja, hogy azért Verstappen hogy néz ki. Azt meg mindenki tudja róla, hogy nem böfög. Tehát, hogy hát igen, ezt főleg nem kamerába. Ja, meg a Verstappen egyébként, még ezt is tudni kell róla, hogy amúgy TikTokon szokott live-olni, de az live-jában az nem függ össze a videóival, mert abban nem böfög, egyszerűen csak beszúr a sarokba egy képet egy böfögő Verstappenről, ugye, és ott akkor van, így hogy az a facecam. Ha küldesz ennyi meg olyan cuccost, akkor van burp, meg a burp, meg ilyen csodák. Ja. Tehát, hogy... Meg a csávval csinálja, az kb. Lehet ilyen 16 éves, mint én, ahogy a live-jaiból látom. Azt nem is néztem amúgy, hogy YouTube csatornája esetleg van-e Verstappennek? Ez egy nagyon jó kérdés. Vártok egy kicsit, akkor megnézem. És nincs. Nincs. Ja, hát akkor ő TikTokon nyomatja. Hát, ja. Mondjuk szerintem, aki TikTokon nyomatja, az simán feltölthetné a videóit akár YouTube Shortsba, mert az algoritmus szinte ugyanúgy felkap YouTube Shortsba, mint TikTokon. Ja. Szerintem. Jó, TikTokon egy kicsit jobban, de hát nekem is a legtöbb nézőm. TikTokon, hát azért mondjuk azt, hogy TikTokon azért tehát, hogy az normálisabb, mint a YouTube Shorts, mert YouTube Shortson vannak borzasztó dolgok, még a TikTokon azért kevesebb. Igen, egyébként ezt be akartam már jelenteni, hogy tervezzek egy új sorozatot, lehet abba is majd te, Jani,
benne Hát leszel. én tudom a YouTube Shortsnak a rejtelmeit hogy mennyire szar, tehát hogy Így van, én szívesen leszek. az új sorozatnak valószínűleg az lesz a neve, hogy a YouTube Shorts legalja, mert mostanában olyan videók jönnek velem szembe a YouTube Shortson, hogy Hogyha egyszerűen ezt meg azt nem csinálod meg, akkor ez meg az fog történni, basszad az értesítést, iratkozódjál fel, meg ilyen fasságok. így van. És ezzel szereznek kurva sok lájkot, még mi, akik szopnak a videóikkal, hogy felvegyék, megvágják minden, az meg hát azok a kétszeresét szerzik a nézettségnek néha. De tudod, ez nem azért van, mert hogy jó a tartalmat, hanem mert az emberek vannak ilyen hülyék. Vannak ilyen hülyék, hogy ezekre feliratkoznak. Tehát, hogy ezeket így elhiszik. Ja. De a TikTokon is volt már olyan, hogy így azt hiszem mi is volt, hogy ki volt írva, csak simán, hogy ha adsz nekem 4 értesítést, plusz használod ezt a hangot, akkor szerelmed rád fog ma írni. Ja, ezeket is szokta nekem badni, de ez fasság. És hogy ezeken van, geci, 30 000 like. Meg simán, meg ilyen megosztás. Az meg olyan hülyék az emberek, hogy baszki, ezeket elhiszik. És valaki ebből szerez nézettséget. Az élet az nem értesítések miatt megy, geci. Tehát, hogy úristen. Na, szerintem akkor eldől, csatlakozok veled abban a sorozatban, azt majd én is feltöltöm. Oké. Egy kicsit amúgy elkanyarodtunk így Verstappentől, de hát egyébként róla így többet nagyon nem is tudnánk elmondani. Hát ja, meg amúgy is a Verstappen TikTokon van, ez meg TikTokon történik, tehát hogy ja. TikTok szépségei ez is végül is. Hát igen. Majd lehet ezeknek is csinálunk egy külön videót így TikTok szépségeiben, mert hát azt ezt egy hosszú sorozatnak tervezzük Janival. Aztán majd meglátjuk, TikTokon hogy mindig történik valami, tehát ott nem lehet kifogyni a contentből. Ja, aztán majd meglátjuk, mi lesz a tervezett Wikipédia csodái sorozattal, mert hát azt azért... Ja, de abból nem lehet sok rész. Hát abból nem, abból max. 3 lehet csak. Ja. Majd meglátjuk majd. Hát ja. Ja, egyébként azt hagyj említsem meg, hogy amikor ezt felveszünk, Pinardi az ezen a napon reggel az live volt egyébként napszemüvegbe az irodájában. Geci, küldted nekem, de felejtettem nézni. De, figyelj, úgy képzeld el, ott nyomott a napszemüvegbe az irodába, geci, és akkor szokásos dolgok mentek a cseten, és akkor így elkezdett olaszul pofázni, hogy kivettem a szavaiból, hogy néha így megemlítette azt, hogy így azt írják neki, hogy respond, meg ilyen fasságok, geci. Nagyon jó volt. De én is csak max 10 percig tudtam nézni. Mi a faszért visel napszemüveget a rohadt irodában, amikor az is süt van a kész az a csávó. Azt említsük meg, hogy a Pinardi múltkori videójában németül beszélt. Egyébként igen. Ja, meg hogyha már Pinardi, akkor egyébként az újraközlései között expózolva le. Hát tudod, az az animelányos szar, amit újra közöl. Ezt hogy vágjad már ide. Ja, vagy tényleg. Hát egyes dolgokat cenzúráz ki, hogyha kell, de érted. Igen, azt a múltkori videóban el is felejtettük, hogy Pinardinak azért az újraközlései is megérnek egy misét. Majd ide bevágom azt a 2 videót, ami szerintem a leggázabb. De egyébként szinte az összes az. Hát ja. Na jó van, akkor most már így ennyi lett volna a mai videó, srácok, szerintünk. Egyébként, hogyha nem láttátok volna az előző videóinkat, azokat nézzétek meg. Igen. Red Bull mennél a 11. Formula Idiótáknál kijött a FNAF végigjátszás 3. része. A 4. résznek kész is van az index képe. Emellett, amikor ezt felvesszük, ma lett 3 éves a YouTube csatornám, azt kint van egy 3 perces videó arról, hogy kezdtem el ezt az egészet, úgyhogy azt is meg lehet nézni. Csekkoljátok le mindkettőnk csatornáját, iratkozzatok fel ránk, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Osszátok meg az ismerőseitekkel. És akkor a következő részben találkozunk. Én Red Bullman voltam. Én meg Jani. És akkor sziasztok! Sziasztok!
Fazbear, Freddy Fazbear, Holera, Freddy, Freddy Fazbear, Holera, Freddy Fazbear, Freddy Fazbear, Freddy Fazbear, Freddy Fazbear, Freddy Fazbear, Freddy Fazbear, Fito Fazbear, Holera, Fito Freddy Fazbear, Holera, Freddy Fazbear, Holera, Fito Fazbear, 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 Is it Freddy Fazbear? Is it Freddy Fazbear? Holera, Freddy Fazbear, Freddy Fazbear, Holera, Freddy, Freddy Fazbear, Holera, Freddy Fazbear, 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 Freddy